Atya úristen, hogy nézek ki? Sokkot kapott az arcbőröm, hát teljesen dehidratált vagyok. Brigike, szia, figyelj, valamit nagyon gyorsan segítsél, mert a szép, gyönyörű spániel arcom az teljesen megereszkedett, egy bullmastiff lettem. A kollagén, az elasztin, a hialuronsav, ezek mind nincsenek. Tökre mentem, Brigitta! Hormonzavaros lettem, hát úgy nézek ki, mint egy farkas ember. Van itt egy epilátorom. Figyelj, én most elkezdek hidratálni. Van nekem ilyen gyantám is, ilyen nagyon jó minőségű. Figyelj, Brigi, ott kezdődik, hogy ez nagyon büdös. Tuti nem kenem magamra, hülye vagy? Rendeltem ezt a hidroabráziós gépet. Hát ez így rezeg, Brigike. Nézd meg, lemerült. Van itt egy ilyen aranyérkenőcs. Ez nagyon jól kisimítja a szem alatti ráncok. Gyuri! Te ezt használtad? Mindegy, hát legalább akkor egy kis botoxsal feltöltöm a glabella redőm. De izgi. Japán teheneknek a placentájából van ez a cucc. Állítólag nincs az a ránc, amit nem tüntet el. Úgy nézek ki, mint egy mocsári rém, Brigi. Tényleg olyan vagyok, mint egy mocsári rém, Brigitta. Fülemüle kakad. Egy baja van, hogy ez egy ilyen, ez picit büdi, olyan kakaszak. Brigi, madárszarral kentem be az arcom. Hát akkor miért nem mondtad hamarabb? Jó, akkor elmegyek a Vintage Beauty-ba, hogyha mindenki oda jár. Jó. Gyuri, indítsd az autót! Tiszta madárszar az arcom! Gyuri!